Sziasztok, az én nevem DJ Nara. Mi van, Nina, följössz? Szevasztok, itt a Nina. Nagyon szeretitek, amikor az Insta sztorimban szerepel, ő kevésbé. Igen. Megvizsgálod? For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. Na szóval, aki még nem hallott rólam, Music FM-ben szoktam hétfőn esténként, meg kedden délutánként játszani. Itt a 89.5 Music FM és benne a Music Killers, Nara a lemezjátszói mögött. Ez itt a legvégén mi volt? Ez itt a legvégén, kérlek szépen, Migos, és tőlük a Narcos. 4 perc múlt el délután 5, Hello Magyarország! Elindult a Music Party itt a 89.5 Music FM-en, velem Juhász Gergellyel és DJ Narával, Magyarország egyetlen női hip-hop és R&B DJ-vel. Hello Nara, konnichiwa! Hello, sziasztok, konnichiwa! Illetve Budapesten nagyon sok klubban megfordultam meg, a Dobozban, az Ötkertben, a Forbróban, a Bobban, a Yellowban. Sok helyen játszottam már, R&B, hip-hop és trapet szoktam játszani. Édesanyukám japán, édesapukám magyar. Japánban születtem, 5 éves koromig éltünk kint Japánban, majd Magyarországra költöztünk. És hát ma azért vagyunk itt, azért vagdostam össze nektek ezt a videót, mert képzeljétek el, hogy most életemben először majdnem 2 évig nem voltam kint Japánban, és már nagyon-nagyon hiányzott. Így hát fogtam magam, és kerek 3 napra kimentem. 3 nap az pont arra volt elég, hogy úgymond egy kicsit még jobban hiányozzon Japán. Guten Morgen! Utolsó napom, gyerekek, nagyon ki vagyok. Amikor eldöntöttem, hogy kimegyek, akkor támadt ez az ötletem, mi lenne, hogyha forgatnék egy kis vlogot nektek. Úgy gondoltam, hogy lehet, hogy érdekes lehet számotokra az, hogy megmutatom a Nara szemszögéből Japánt, ugye, hogy én hol szoktam mászkálni. Szevasz, Nina! Ilyenkor nekem elég annyi Japánból, hogy ott üljek a vonaton. Sétáljak az utcán. Japánul beszéljenek körülöttem. Meg hát nem is volt más választásom, mint hogy elég legyen. Tényleg csak 3 napom volt, hogy szombaton elindultam reggel Budapestről. Guten Morgen! Megyünk a reptérre. Szevasztok! Hol? Varsóban volt átszállás, ott volt egy kerek 20 percem, hogy elérjem a csatlakozást. Én voltam az utolsó, már ott üvöltöztek velem, fú, nagyon bunkok voltak, mert útközben beraktam a személyemet a zsebembe, és ahogy így szaladtam, hirtelen azt hittem, hogy kiesett. Pánikoltam, én voltam az utolsó, mert jöttek, hogy hé, menjél már, mondom, egy pillanat, és szétpakoltam mindent. Hát az közben a zsebembe volt. Nem én tehetek róla, 20 percem volt az átszállásig, és jaj, tök vicces volt, mert én voltam az utolsó. Japánban elég hosszú az út, általában Magyarországban nincsen direct járat Tokióba. Átszállástól még egy ilyen 10 óra, attól függően, hogy honnan mész. Szálltam föl a gépre, mondom, fú, hát ez tele van szabad helyen. Megnézem az én soromat, és üres! Oh, ez akkor a felüdülés tényleg, amikor egyedül repülsz, azon izélsz, hogy ki fog ülni melletted, és amikor meglátod, hogy üres a sor. A repülő út az nagyon jó volt. A reptér Japánban, Chibában van. Yo, ladies and gentlemen. Can't touch the sky, so high that I can kiss the sky. Hát egy ilyen 2 óra kell, ha minden jól megy vonattal. Hogy hazaérjek. Gyerekek, itt vagyok Japánba. Hups.
Király! Igen, ez egy kicsit drágább, de így legalább egyedül vagyok. Na vajon hol vagyok? A vonaton, a WC-ben. Nagyon kemény. Szappan rendesen, meleg víz. Igen. Simerő, akerő. Tadaima, mama! Anya is megvan! Megyek haza csicsikázni, mint a csak buliból értem volna haza. Ezt figyeljétek. Szevasz! Hazamentem, aludtam délután egy 3 órát. 7-kor fölkeltem, ezt nem fogtam magam, bementem a városba. Szevasztok! Na, megyek vissza a városba, kicsit körbenézni. Nem mondom, hogy kialudtam magam, de... Itt vagyok a régi utcánkban. Arra fele van a régi házunk, és hát a volt házunk nem nagyon... Kussolsz? Nem nagyon merek arra elmenni, mert elbőgöm magam. Na, segítetek? Melyikre szálljak föl? Yokohamába mennék. Na, ezt kéne otthon is átvenni. Bal oldalt állunk, jobb oldalt meg mehetünk, az meg az enyém is megy. Meg is érkeztem Yokohamában. Már azért egy kicsit többen vannak, de vasárnaphoz képest egyáltalán nem vészes. Szevasz! Uhi! Jó. Na, és hova vezet az első utam? Shopping time! Mégpedig kőkemény 4 emelet elektronikai cuccok. Ugye akkor körbeköszöngetek a helyünkön. Na mi van, Nina, följössz megint? Szerepelni, azt tud, meg cukiskodni, azt tud. Na, és akkor elmentem a Grassroots-ba, illetve a Stoves-ba. Annyit kell ezekről a helyekről tudni, hogy ez egy cég alatt fut. Grassroots-ban nagyon sok ilyen festményeket raknak ki. Meg nagyon sokszor vannak ilyen live paintinges eventek. Elértem már egy ilyen eventen ott. A Samanson, aki látható, ő ott a menedzser, annyira képbe van zeneileg, imádok vele beszélgetni. Arigatou gozaimasu. Nagyon durva, hogy elmegyek a high-tech Japánba, és ott találkozom először az Origi vizuállal. Hogy a bácsi ilyen olajokat rak a tányérba, és azt forgatja. Stovesról meg annyit kell tudni. Stovesról sok mindent kell tudni. Bátyám is dolgozott ott, meg általában a külföldiek oda szoktak menni, mert hogy ez egy ilyen szörfös témájú hely, és amerikai kaja van, hamburger, a fishburger, az nagyon finom ott. Amikor kint laktam Japánban, akkor sokszor mentünk oda. Szia-san! Szia-san itai! Hi! Csotto kiszájmásta! Szia-san ott az üzletvezető. Thanks, bácsi, I'll take him. Hallottatok már az Adidas 4D-ről? Bácsi most kapott belőle. Nagyon kemény, nézzetek utána, úristen. Bácsiról annyit kell tudni, hogy 19 évesen, amikor kimentem Japánba sminket tanulni, akkor volt egy napig egy munkahelyem, ahol bácsi volt a főnököm. Ő volt ott a menedzser. És utána meg rá pár évvel visszajöttem Japánba sminkesként, és akkor futottam újra vele össze, akkor már baseball játékosokat vitt, hozott, meg velük foglalkozott. Ugye, mert itt jönnek folyton az amerikai baseball játékosok. A csávó külföldiként, gaijinként, ahogy ezt Japánban szokták mondani, gaijin egyenlő külföldi. Egyedül felépítette így magát, Tom Hanks-től kezdve, Stanley, Mariah Carey. Hát a múltkor így mondja, hogy a Jason from Hollywood, Jason... Szevasz, Nina! És az a csávó csinálta a bácsinak azt a kis kulcsot, ami a nyakában van. JBH, Jason of Beverly Hills, megvan! So who gave you this? JBH? JBH? Yeah. Okay, sir, bye.
este fölhívta ez a csávó bacsit, hogy figyelj, mert itt vagyok Japánban, itt van velem A$AP Rocky, azt épp bulizunk Roppongiban. Roppongi az egy Tokióban egy negyed, ilyen buli negyed, ott vannak így a legtöbb szórakozó helyek. So A$AP who? Rocky. He was here Sunday, and they asked you if you wanted to see him, and you said no. És így itt bulizunk, nem jössz el? Mondtam, hogy hát, hogy ő nem megy, és így... Előtte meg Juice WRLD volt itt, őt azt hiszem, hogy vitte is, mert hogy most a Land Rover Jaguarnál dolgozik a bácsi, ő intézi az autókat a külföldiek, tehát a VIP vendégeknek, akik érkeznek Japánba. Így találkozik ilyen emberekkel. Na lányok, fiúk, nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok, remélem, hogy tetszett ez a kis content. Szóval, ha tetszett ez a dolog, akkor subscribe to my channel, és később találkozunk. Sziasztok! Bye bye! Matane! Nara deshita! For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link, no time to waste. For the record.